februárban farsang van, sok ember van állat. Elérkezett az a nap, amit nagyon-nagyon vártatok, a farsang napja. Gyönyörű jelmezekbe érkeztetek, és megbeszéltük, hogy a tévébe mindenki megnézheti, úgyhogy nagyon szépen hangosan bemutatkoztok, hogy más is tudja, hogy milyen gyönyörűséges jelmezetek van. Jó? Akkor kezdje Dórika, léci, állj oda Dóri középre, és mondd meg a nevedet, nézd oda Misi bácsi felé, és mondd meg a nevedet, Nádúd Bari. Dórika. És milyen jelmezed van? Pillangó. Hát, most ő pillangó szeretne lenni. Tapsoljátok meg őket! Mondd meg a nevedet arra. Pillantóra kezdtem. És hogy hívnak? Arra nézzél. Ide Misi Besenyői. Besenyői Aisha Meli. Nagyszerű, tapsoljuk meg a nevedet. Sok a zsófiak kicsálnak rajta a stár. Nagyon jó. Addika, állják középre, és mondd hangosan a nevedet. Sándor. Most mondd a nevedet. Kalang vagyok, és... Farkas. Farkas Sarika vagyok. Nagyszerű, tapsolják a tapsol, ez még helyek középre, és hangosan. Kupai Lacka vagyok, és pókembernek költöztem. Nagyon jó. Patko Bianka vagyok, és pillangóra költöztem. De várjunk, ide jössz. Favit Kevin vagyok, és Szomlányra költöztem. Gyere hamar, hangosan van Gáspár. Gáspár Gergő vagyok, én... Oroszlán. Oroszlán vagyok. Gyere, Dani. Cicás vagyok. Cicás vagy, és Matyók? Matyók. Matyók, Dani. Matyók. Így van, ügyesen. Gyere, Andriska, ügyesen. Ide állják szívet, és hangosan mondd a nevedet. Gyit, Andriá. Svébi Sandrás, és... Én Alapámban öltöztem. De ügyesen. Okay.
te vagy a Cica, és te vagy a Matyó. És mi meg Malóknak öltöztünk. Valamilyen kelléke van a jelmezéhez, legyen szíves, tegye le oda az asztalra. Ha megfogtad a kezét, akkor nézzetek erre a Misi bácsi felé, és nagyon-nagyon ügyesen elmondjuk azt a verset, amit a múlt héten a Tündirényivel tanultatok, és nagyon-nagyon szépen tudjátok mondani. Farsang napján, farsang napja eljött már, kezdődik a jelmez már. Zene szól a vinga lép, ringa tarka báli nép. Nagy mulatság van itt ma, ezerféle maskara. Amire megnyitjuk a farsangi bálunkat, úgyhogy szeretném, ha fognánk egymás kezét. Petike, légy szíves, fogd meg a Dóri kezét. Kevin, azért halljuk is a zenét, jó? Annyira ne fogjuk a lábad. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek hozzánk!